Jó estét kívánok, üdvözlöm Önöket. Pillanatnyilag még csak ott tartunk, hogy vajon ki csatlakozhat, ki fog csatlakozni az Együtt 2014 választói mozgalomhoz. Ettől függetlenül már érdemes egy kicsit távolabbra kitekinteni, a jövő irányába, meg a múlt irányába is, mert hogy máshol, más országokban, a legjellemzőbb talán Olaszország, megpróbálták már többször is ezt az úgynevezett olajfa koalíciót. A tapasztalatok azt mutatták, hogy a nyereség, a nyerés a választásokon az még bejött, utána a kormányzás viszont már igencsak nehézkesen. Lengyel László a vendégünk, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Hát nem azt kérem, hogy jósolja meg, hogy 2014-ben az Együtt 2014 mozgalom, bárhogy is hívják akkor, az mégis milyen esélyekkel vág majd neki a kormány alakításnak, hanem egyáltalán ismerve a nemzetközi tapasztalatokat, ismerve a hazai viszonyokat és politikai kultúrát, mit gondol, mennyire lesz ez nehéz játszma? Mindenképpen nehéz játszma lesz, a nemzetközi tapasztalatok is ezt mutatják, tehát éppen az olajfa, ami persze bizonyosan más volt, mint ami adott esetben 2014-ben Magyarországon lehetséges, hiszen azt 9 pártból, mozgalomból rakták össze Olaszországban, és abban benne volt a szélső baloldali kommunista, Rifondazione kommunista. Talán ez lett a vesztük. Végül az buktatta meg, de hát egészen a kereszténydemokratáig terjedt, és ez olyan széles koalíció volt, amit valószínűleg nem lehet kibírni. Azt gondolom, hogy nem csak azért, mert Magyarországon úgy tűnik, hogy nincsen egy kommunista párt, és a kereszténydemokraták se valószínű, hogy belépjenek ebbe a koalícióba, nem is nagyon ajánlanám. Ennek következtében azért ilyen szélesen nem tárul ki a kapu Magyarországon a koalíciózók előtt, de az biztos, hogy nagyon komoly nehézséget okoz az egyeztetése nem csak a mindennapos politikai kulturális kérdésekben, hanem már nyilván a stratégiai kérdésekben előtte is. Tehát már valószínűleg a választásokra való felkészülés esetében is van 3-4 olyan stratégiai kérdés, amelyről már most látszik, hogy problémát okoz. Tehát már az első héten, amikor elkezdődik egy ilyen szerveződés, akkor túlmutat azon a technikán, hogy lépek közel a másikhoz. Többek között például az egyik legkomolyabb lesz, amiből láthatólag már az elején itt, és ez Olaszországban is így volt, sőt Szlovákiában is így volt, és majdnem mindenütt, akarok-e itt középen és baloldalt, vagy középen és jobboldalt tárgyalni az elmúlt kormányzat képviselőivel, azokkal a választókkal, akik a másik oldalon maradtak, vagy bosszút állok. Ez egy nagyon kemény kérdés. Ma például Olaszországban, ahol újra egyébként ugyanez az összegyűlés van, tárgyalok-e Berlusconi oldalával, utódaival, vagy kiverem őket egy életre? És aztán akkor visszavágó. Tehát ez ugyanolyan, mint Magyarországon, hogy akkor 2014-ben visszavágó, 18-ban olyan visszavágó, és ebből hát 20 évig lehet szórakoztatni egymást. Én azt gondolom, hogy már ebben vita van, hiszen lehet látni a nyilatkozatokból. Most mondtam egy példát, amin megbukhat egy koalíció. Igen, viszont ugye Pródi igen szélesre tárta a csatlakozás kapuját, tehát tényleg a kommunikáció, a kommunistáktól elkezdve a liberálisokon át, a zöldekig, a kereszténydemokratákig, ahogyan is említette, bárki csatlakozhatott és csatlakozott is. Itt már az elején valamiféle szabályt megszabtak, miszerint legyen egy jelentős támogatottság mögöttük. Na most ezt például ki fogja mérni? Tehát, hogy majd három szervezet, három első embere azt mondja, hogy na nézzük a Kunce-féle egyesületet, hány tagja van, ez nem jelentős, akkor nézzük a Fodor Gábor félét, ez már kettővel több, akkor ez jöhet. Tehát, hogy ezt a technikai részét sem tudom még igazából elképzelni, hogy hogy lesz a valóság. Jó, hát ez valójában azt gondolom, hogy azért most nagyon bonyolultnak látszik, de nyilvánvaló, hogy az elkövetkező hetek, hónapok, egy év meg fogja mutatni, hogy ki az, aki lábon van, és ki az, aki nem. Tehát ezt nem úgy kell elképzelni, hogy most holnap reggel jelentkezik valaki, és a semmiből, és utána ránéznek, és azt mondják, hogy akkor köszönjük a jelentkezésedet, és megölelik.
Nyilvánvaló, hogy a politikában megméreckedési lehetőségek vannak, ezek az időközi választások, ezek a közvéleménykutatás, ilyen az utca bizonyos értelemben. Azt kell mondanom, hogy ebből a szempontból az elkövetkező egy évben ki fog derülni, hogy mely szervezetek állnak egyáltalán olyan színvonalon, hogy érdemes velük tárgyalni. Hát és biztos ez a lényeg, vegyük Kunce Gábor példáját. Tehát, hogyha az ő által fémjelzett egyesületet nézzük, akkor a honlapukon kívül túl sok mindent nem tudunk róluk, biztos nagyon értékes munkát végeznek, de hát nincsenek annyira a közvélemény középpontjában, és valószínű, hogy a támogatottságuk sem éri el akár a szolidaritásnak a támogatottsági vagy szervezettségi szintjét. De hogyha azt nézzük, hogy Kunce Gábor mint egyéniség, mint volt politikus, meg tudja-e szólítani a liberális választókat, akkor valószínű, hogy ott van a jelentős támogatottság. Na, akkor ez is egy döntési helyzet lesz, hogy most mégis a társaságot nézzük, a bázist nézzük, vagy az egyént nézzük. Mondom újra, hogy ez nagyon gyorsan kiderül, tehát adott esetben Kunce Gábornak az a hátránya, mondjuk éppen a szolidaritással szemben. A szolidaritás elindult korábban, volt ideje megszerveződni egy szintre, ezt a szintet elérte, ez egyébként egy pozitív dolog. Nagyon kérdés különben, hogy ez a választásokon mennyire jelenne meg, tehát egyetlen időközi választáson végül is nem jelent meg úgy, hogy jelöltjei lettek volna. Én a liberálisoknál ugyanezt látom, hogy el kell indulniuk, részben egyébként őket viszont éppen ellenkezőleg a múlt az, ami inkább lehúzza, mint fölemeli. El kell indulniuk, van liberális szavazótábora a közvéleményben, tehát az hétszentség, hogy liberálisoknak lesznek szavazói, az, hogy melyik csoport fogja tudni ezeket megszólítani, azt én nem tudom megmondani, de tulajdonképpen hát, éppen az az érdekes, hogy most legyen végre verseny. Tehát hála Isten, hogy elindultak, versenybe kezdtek. Ilyen értelemben egyébként ez egy döntő jelentőségű kérdés minden ellenzéknél, hogy mint kihívó nem egyszerűen a fő ellenféllel, nevezetesen Orbán Viktorral versenyeznek, hanem versenyeznek egymás között is. Hát ha valaki emlékszik arra, hogy a francia szocialisták között milyen ádász harc dúlt azért, hogy ki legyen az elnök jelölt, ez bizonyos értelemben nagyon megerősítette őket. Tehát nem szétvitte őket, hanem nagyon megerősítette őket. Mindenki velük foglalkozott, mindenki azt kérdezte, hogy na ki lesz az, aki igazán hozza a pártot, hozza a mozgalmat, hozza azt az oldalt. Magyarországon is minél többen elindulnak, minél inkább megmutatkozik, hogy itt van lehetséges jelölt, nem egy, nem kettő, van lehetséges mozgalom. Én az elmúlt időszaknak éppen egy tragédiáját látom, hogy a magyar társadalom nem látott alternatív mozgalmakat, jelölteket, arcokat. Hát így lássuk, minden, azt kell mondanom, hogy dabas különböző, most éppen azért jut eszembe, mert ott volt választás. Dabason induljon el 10 jelölt. Én ezen egyáltalán nem, hogy nem vagyok felháborodva, hanem nagyon örülök neki, ez a politikai érdeklődést mutatja, ez azt mutatja, hogy újra van a társadalomban az iránt egy nagy nyomás, hogy előre mutassuk meg, akarunk valamit, szakmák mutassák meg, területek mutassák meg, emberek mutassák meg, hogy kik ők, ha új mozgalmak kerülnek elő, az se baj. Fél évvel a választások előtt még előkerül egy új mozgalom, én még azt se zárnám ki az egészből. Más kérdés, hogy a választógi rendszer természetesen annak kedvez, hogy a végén mégis föl kell csatlakozni. Na hát igen, pont ez jutott eszembe, hogy ha a demokrácia alapelveit, szabályait nézzük, akkor persze legyen 10, sőt, mint a csillagos ég annyi jelölt, mert hogy annál nagyobb a választási lehetőségünk, a mi szabadságunk, de hogyha a választási matematikát nézzük, akkor minél több jelölt van, annál jobban szétforgácsolja az erejét az ellenzék. Igen, nyilvánvaló, hogy ez a végére be kell csatornázódnia. Én azt gondolom, hogy ez meg is fog történni, ki fog derülni, hogy kik azok, akik lábon maradtak, kik azok, akik nem alkalmasak arra, hogy ezt a csatát megvívják. Ez nemzetközileg is ugyanígy volt. Én egyébként azt gondolom, hogy végső soron komoly erővel 3-4 csoporton kívül egyszerűen azért nem rendelkezhet, mert nincs jelentősebb társadalmi csoport érdek, amelyet
ennyire széttagoltan lehetne képviselni. Tehát ennek következtében én például ellentétben a szocialista vezetők egy részével, akik attól tartanak, hogy berohan itt a jelölteknek a tömege, és elvesztik azokat a választókerületeiket, ahol ők biztosan ülnek. Ezt én egyáltalán nem hiszem. Itt valójában arról van szó, hogy minél több egyéni jó jelöltet kéne találni, hiszen legalább 70 helyen el kellene nyerni a egyéniben a választókerületeket, és minél több jó kis koalíciót kell kötni ahhoz, hogy ez működjön. És ezt már, szerintem ezt már régóta meg kellett volna csinálni. Hát ebben az a borzasztó, hogy el vagyunk ebből a szempontból inkább késve. Tehát ezen túl kéne lenni. Én egyetértek azzal, hogy programok egyeztetését is meg kell csinálni, de itt szereplők egyeztetésén, politikailag az, hogy elkezdi mindenki mondjuk járni az országot, és a legkülönbözőbb területeken megismerkedik a választókkal, azt én nagyon pozitív dolognak tartom. Ott például helyben ki fog derülni, hogy ki kicsoda, mit akar, és akkor kiderül például, hogy a liberálisoknak van ott választója, nincs ott választója. Azok abba az irányba mennek, vagy ebbe az irányba. A szocialistáknak van, nincs. Ezt én az elmúlt időközi választásokat éppen azért tartom fontosnak, mert világosan megmutatta, hogyha beszorul egy gettóba, mint a szocialisták szerintem gettóba vannak, tehát nem tud kijönni egy nagyobb területre, akkor nem tud ennél többet elérni, mint amit most elért. Ezekkel a sok jelölttel lehet elérni eredményt, ez később kétségtelen tény, a választások után a kormányzásban nagy nehézséget okoz. Hát el tudja azt képzelni, hogyha megvalósul ez az összefogás, és nagyon-nagyon sokszínű az összefogás, akkor az egyik jelölt, aki hozott is a konyhára, hiszen őt támogatták X egyéni választókerületben, már az ő általa képviselt irányvonalat, akkor azt mondja, hogy már pedig én kizárólag a liberális oktatásban vagyok érdekelt. A másik azt mondja, hogy én aztán azonnal követelem a nem tudom micsodát. És akkor még ott van a gazdaságpolitika, mint a legnagyobb falat. Hát én ezt a józanságot nagyon nehezen tudom elképzelni a jelenlegi politikai helyzetben. Gondoljon vissza Bajnai Gordonnak a válságkezelő kormány szerepvállalására és kormányfő szerepvállalására, hogy gyakorlatilag mielőtt elvállalta volna, egy paktumot adott a szocialistáknak, hogy vagy támogattak, és nincs módosítók tömkelege, vagy nem vállalom. És akkor volt ugye a miniszterelnöki casting, már kínos. Jó, hát azt kell mondanom, hogy ez egy jó példa külön, amit mondott, mert az az érdekes, hogy előtte őrjöngve kerestek miniszterelnök jelöltet, úgy nézett, hogy minden darabjaira hull, majd beérkezett egy ember, akit a legvégén választottak ki, akinek elvileg semmiféle súlya nem kellett volna, hogy legyen, hiszen a legvégén már teljes káoszban jelent meg, és ennek ellenére be tudott nyújtani egy programot, és a programot el tudta fogadtatni. Ez arra utal, hogy mégiscsak lehet egy ilyet csinálni. A helyzet egyébként 14-ben nem lesz kevésbé drámai, mint volt 9-ben, tehát ugyanúgy ránéz a képviselőkre. Fiúk, lehet szórakozni, de a következő problémák lesznek 1-2-3-12. Nyilvánvaló, hogy, és akkor amit mondott, hogy az oktatási rendszerben egy komoly vita kell, hogy elinduljon, főleg azért, mert olyan mértékben átalakították most az oktatási rendszert, hogy valószínűleg évek kellenek ahhoz, hogy egy új oktatási rendszer felé elmenjünk. De nem gondolom azt, hogy nagyon szélesen itt a döntő kérdés az, bekerül-e egy erős populista mozgalom az együtt 2014-ben. Keretébe. Ha bekerül, akinek szélsőséges követelései vannak, olyan típusúak, amelyek bizonyos értelemben a Fidesz jelenlegi politikájára emlékeztetnek, tehát egy unortodox gazdaságpolitikát követel vörösben, akkor valószínűleg nagyon nehéz lesz, vagy talán lehetetlen. Én ilyet pillanatnyilag nem láttok. Tehát például engem megnyugtat az, hogy vannak problémáim ugyan a szocialisták gazdaságpolitikai programjával kapcsolatban, lehet arról vitát indítani, de ilyen egész tendenciájában egy alapjában vagy nyugodt, megfontolt és beilleszthető programról van szó. Én nem látok tőlük balra pillanatnyilag olyan mozgalmat, tehát azon kívül, hogy Tamás Gáspár Miklósot ordítozott a téren,
Nem, jó, egyébként ő kitválóan beszélt, tehát egy jó szónok, de hát a szónokláson túlmenően ugye a tömegek nincsenek a pártjában, mert nincs pártja. Tehát nincs olyan mozgalom, amely például ő meghirdetett egy szabadságharcot a térről, szintén a tőke ellen. Na most ezt, ha ő ezt komoly mozgalommal háttérben csinálná, akkor azt gondolom, hogy az együttérésben, hogy komoly, vagy együttműködésben, vagy nem tudom, hogy mondjam ezt, nem tudom, mi lesz a végső, mert ez az együtt nyilván nem így fog hangzani majd. Tehát ebben a kormányzásban bizonyosan lehet működni egy nagyon zárt logikán belül. Mi most felvételről beszélgetünk, de hogyha valós időben beszélgetnénk, akkor se lennék biztos abban, hogy mire befejezzük a beszélgetésünket, nem változott-e valami az IMF tárgyalásokkal kapcsolatban, mert hogy tényleg naponta vagy óránként más-más fordulatot vesz a dolog. Ha egyáltalán igaz, amit most mondtam, más fordulatot vesz a dolog, vagy pedig az idénre, vagy talán már a sohára gondolhatunk, tehát igazak-e azok a feltételezések, vagy azok a sajtóinformációk, miszerint Tokióban már az utolsó csepp volt, illetve korábban az utolsó cseppet megkapta az IMF delegáció, és Tokióban ennek hangját is adták. Hát ugye az világosan kiderült Tokióban, hogy az IMF türelmesen tűrte egészen a sajtókampányig, hogy a kormány miket mondott. Ez a kampány, amely ugye mindenki szeme láttára gyönyörű kék falragaszokban megjelent, ez az IMF számára elfogadhatatlan és tisztességtelen tárgyalási módnak minősült. Ezt ők nagyon keményen közölték is a magyar delegációval. Ez nem jelentett szakítást abban az értelemben, hogy nem hozták nyilvánosságra, hogy soha többet nem jövünk vissza, csak közölték, hogy ilyen formákban tárgyalni egyelőre nem áll módjukban. A magyar delegáció a belpolitikai helyzetre hivatkozott, hogy csak így lehet elfogadtatni egy későbbi IMF megállapodást, ha előtte a társadalmat lényegében az ellenkezőjére készítjük föl. Hát ezt érthető módon nem igen fogadhatták el álláspontként. De mi lesz? Tehát mi hozhat fordulatot? Ehhez képest már két lépés történt, mert igen? Ugye ehhez képest az Európai Bizottság kemény fellépése Olli Rehn részéről, amely nem fogadta el a magyar költségvetés számait, és lényegében egy újabb csomagra készítette a magyar vezetést, amely visszatért egy olyan csomaghoz, amit az IMF nem fogadhat el, hiszen aláírt szerződés van arra, hogy kivezeti a különadókat. Ezt felrúgja az új csomag. A tranzakciós illetéknek a bevezetése kapcsán tudható, hogy ez nem elfogadható sem Európában, sem az IMF-nek. A mértéke? Az a forma, ahogyan ezt meghatározták, mértékkel, a formája, kire vonatkozik és hogyan. Tehát ezeket mind egyébként tudták, tehát amikor most ezt a csomagot benyújtották, tudták, hogy ezt úgy nyújtják be, hogy ezek mind elfogadhatatlanak. Nem csak a magyar partnereknek, tehát hogy a bankszövetséggel volt egy érvényes aláírt szerződésük, amelyet Matolcsy György aláírása díszít, hanem a nemzetközi szervezetek is ezen az alapon. Benne van a konvergencia programban például a kivezetés. Most ezek érvényes programok. Erre mi közöljük, hogy nem tartjuk magunkat hozzá, mert mint a kormány. Nyilvánvaló, hogy ez most egy újabb ilyen kipaterolási ordítás. Az egy nagy kérdés, hogy ennek a következménye, ugye, hogy egyrészt világossá válik, hogy továbbra is bennmaradunk az Európai Unió által megfigyelt országok között, tehát nem fognak kiengedni ebből. Ez természetesen felveti, hogy a kohéziós alapból bármikor kizárhatnak. Ezek olyan nyomások a magyar kormányon, amire lehet ordítozni, meg lehet újabb plakát erdőkkel kijönni, de azt gondolom, hogy a tetejébe most az IMF még azt is nagyon helyesen megtette, hogy a levegő munkacsoport kérdésére írásban azt megválaszolták, hogy egy szó se igaz az egész kampányból. Na hát minden esetre az, hogy hogyan fordíthat a kormány a helyzetén, a tárgyalásokban elfogadott helyzetén, azt nem tudom, azt nem hinném, hogy mondjuk egy ellenkampányba kezdenének, plakátkampányba, hogy bocs, mit tévedtünk az IMF-nek, engedünk nekik, volt igazunk, de majd meglátjuk. Köszönöm szépen, hogy itt voltunk. Én köszönöm.